Mozduljunk együtt egymásért! Nagyon szép napot kívánok sok-sok szeretettel, és természetesen a Kontakt Rádiót hallhatják, abban pedig a Mozduljunk Együtt Egymásért című műsort. Ne felejtsék, 876 MHz-en hallgathatják a rádióban, ezek szerint nem csak a rádióban, hanem az interneten is láthatják, hallhatják a műsorunkat, élőben is a Facebookon, úgyhogy hajrá, nézzenek bennünket, és sok szeretettel köszöntöm a stúdió kedves vendégeit. Két erős fiatalemberrel ülök itt a stúdióban, akiknek a személyét még nem árulhatják el, és mi sem fogjuk elárulni, viszont arra kérem önöket, hogy ahogy szoktak, telefonáljanak, hiszen a Facebook oldalunkon láthatják, hogy kik a mai vendégek, hívják a 061 491 05 88-as telefonszámot. Sok szeretettel köszöntöm a stúdióban természetesen műsorvezető kolléganőimet, Tálos Mónikát, Juhász Regit. Sziasztok csajok! Akkor vágjunk a lecsóba, és kezdjük el a mai műsort. Én ma alig vártam már, hogy jöhessek, hiszen két nagyon izgalmas vendéget faggathatunk itt ma. Remélem, hogy a hallgatóknak is nagyon fog tetszeni, hiszen nagyon érdekes dolgokról fognak hallani. Át is adnám a szót Móninak, hiszen van egy jó kis témánk, amit ma ki fogunk vesézni, és természetesen a vendégek véleményét is meg fogjuk kérdezni a mai témánkról. Annyit, srácok, hogy egy üdvözlést a mikrofonban név nélkül. Szép estét kívánok mindenkinek, és hallgassatok minket. Érdekes lesz. Sziasztok, békesség nektek. Köszönjük szépen. Szóval a mai közös témánk a fagyizás, hiszen tegnap május 8-án volt a Magyar Kézműves Fagylaltok napja, és remélem, hogy nagyon sokan voltatok fagyizókban, és ettetek finomabbnál finomabb fagylaltokat féláron, hiszen az országban nagyon sok fagyizó, kávézó csatlakozott ehhez a programhoz, hiszen az a cél, hogy minél többen ismerjék meg a magyar kézműves fagyikat. Nem tudom, lányok, tudják-e, hogy tudjátok-e, hogy honnét származik a fagylalt? Hát most mondhatnám, hogy nem tudom, de tudom. Úgyhogy akár Móni, akkor oszd meg, légy szíves a hallgatókkal, meg a vendégeinkkel a történetet. Hát az az igazság, hogy a fagyit először minden bizonnyal Kínában ették az emberek 5000 évvel ezelőtt, ugyanis hóból, tejből és gyümölcsökből kevertek egy ilyen pépes édességet, és azt fogyasztották, és nem csak ők, hanem a történelmünk nagyjai, hírességei is nagyon szerették a fagyit, például Nagy Sándor, aki a katonáival etette meg ezt az édességet, mert állítólag aktívabban tudtak tőle harcolni. A nagy melegben. A nagy melegben még ki tudja, mi volt abba a fagyiba keverve. Minden út Kínába vezet, és minden út Kínából jön, tehát a fagy is. Így van, aztán Hippokratész a betegeinek gyógyírként adott fagyit, és Marco Polo, amikor Kínából jött vissza az egyik utazása során, akkor például egy sok-sok fagylalt receptet hozott magával. És természetesen nem sokára a világ összes országában elterjedt, és nagyon érdekes a fagyival kapcsolatban, hogy legtöbbünk szerintem azt hiszi, hogy Olaszországból származik a fagyi, hiszen a legkülönlegesebb fagylaltokat ott lehet kapni, de ez nem igaz, mint így tudjuk, már 5000 évvel ezelőtt az emberek ettek fagyit, és érdekes módon Amerikában csak ez az 1700-as években terjedt el, és Magyarországra pedig az osztrákok hozták be ezt a nemes édességet, ami azt hiszem, hogy mindannyiunk számára egy nagy öröm. Nekem be kell, hogy valljam, hogy én tegnap nem fagyiztam, mert képzeljétek el, este tudtam meg, hogy tegnap van a fagyi világnapja, de ma bepótoltam, természetesen nem féláron. Egy picit még az időbe ugorjunk vissza, amikor Magyarországon elterjedt a fagyizás, akkor főleg a gyerekeknek gondolták, hogy ez egy nagyszerű édesség lesz, és azért, hogy a férfiak is fagyizzanak, bort és pezsgőt kínáltak mellé a 18. században, és az első fagyit árusító kávéház pedig, fiúk, szerintetek hol volt? Melyik országban? Igen, adtak mellé és bele is. Nem csak mellé, hanem bele is. Ugye? Kár, hogy nem hoztunk fagyit. Na, hol volt szerintetek, srácok, az első magyar cukrászda, ahol fagyit árultak?
Melyik országban? Melyik országban? Melyik városban? Franciaország. Városában. Párizsban. Így van. Szerintem egy picit foglaljuk össze, hogy milyen élményeitek voltak a fagyival kapcsolatosan. Én gyorsan 2 élményemet mondom. Egyrészt az, amikor 6 éves koromban kivették a mandulámat, és mindenki azt mondta, hogy hidd el, annyira jó lesz, mert akkor utána annyi fagyit tehetsz, úgyhogy ezzel éltem túl a mandulaműtétet, és még egy gyerekkori emlék, hogy a faluban laktunk, és minden vasárnap jött a csilingelő fagyiskocsi, és ott olyan rumos puncsfagyit adtak, amióta az eszemet tudom, azóta sem ettem ilyen finomat. Nektek, srácok? Kedvencetek a fagyi, vagy inkább maradtok a bor és a pezsgőben? Szerintem minden nap eszek, ha nagyon jó idő van. Még valamikor hideg van, akkor is eszek fagyit. Mi a kedvenc fagyid? Cukormentes legyen, az első. Most megjelentek ezek a cukormentes fagyik, én most azt szeretem. Aha. De mindenféle. Én csokis vagyok, én nem szeretem a gyümölcsöket annyira. Eszek ilyen paleófagyit szoktam menni minden szombaton, azt egy étterembe, és akkor 5 gombócot kérek mindig, de gyümölcs nélkül. És azt kókusztejjel készül, cukor nélkül, tehát minden nélkül van. De sokkal finomabb, mint a rendes fagyi. Valamiért ez nagyon-nagyon ízlik nekem. Egyébként az utóbbi években rengeteg kreatív fagyi jelent meg. Azt hiszem, hogy ez a kézműves, bocsánat, ez a kézműves is rákenik a... Igen. És nincs olyan süti, aminek már nincs megfelelő fagyia. És a rózsafagyi, amit az szinte is kézzel egy kis lapka segítségével kreatívan építenek, vagy alakítanak ki a töltsérbe. Az dupla is nagyon-nagyon finom. Mert szépen megcsinálják igazából, de ugyanaz. Regi? Én nem vagyok olyan túl nagy fagyirajongó, nem mondom, hogy nem szeretem, de az utóbbi években, hogyha fagyira gondolok, akkor elszomorodom, azért, mert egyszer nyertünk egy nagyon szép fagyikészítőgépet, de legalább 6-7 éve. Azóta is ott áll a Spejzben. Soha nem próbáltuk ki? Soha nem próbáltuk ki. Mindig elhatározzuk, hogy na majd most, és le se kerül a polcról, szóval szerintem odaadom neked. Gyönyörű pink. Szerintem jó lesz. Menne az imitatás. Fiúknak nagyon jó lesz. Célszentesít az eszköz. Nagyon jó szívesen lesz. Odaadom, mert biztos, hogy valami miatt pedig én nagyon szeretek. Nyára kéne, tényleg. Jó. Nagyon szeretek. Ott nyitok egy fagyist. Szeretek sütni, főzni, de valahogy a fagyi az így nem épült be a háztartásba ilyen szempontból. Egyébként, hát úgy néha megeszem, de semmi extra. Nem vagy különlegesen oda. Muszájból. Muszájból, igen. Jó, hát persze egy jó kis nyaralás alkalmával, vagy amikor tényleg olyan nyári meleg van, úgy egyszer. 38 fokból elesik a fagy. Egyébként a hallgatók figyelmét csak arra szeretném felhívni, hogy hallották már a 2 úriember hangját, úgyhogy tessék felhívni minket, ahogy szoktak, a 061-491-0588-as telefonszámon. Várjuk a hívásaikat, érdemes minket felhívni, mert aki kitalálja, hogy ki a mai vendégünk, a kezemben van egy voucher, a Fat Moose Music Pubnak az 5000 forintos voucherét nyerheti meg az első telefonálónk. Lányok, kiveséztük a fagyit, vagy van még esetleg ezzel kapcsolatosan? Nem tudom, azt tudtátok-e, mert én nem tudtam, hogy ugyanúgy, ahogy ország tortája van ország fagyia is minden évben. Meghirdetik ezt a nagyon nemes versenyt, és tavaly például egy olyan fagyi nyert, aminek az a neve, hogy Vezúv, és egy csokis kakaós meggyes csoda volt, de az én kedvencem 2013-ból való mézesdiós hecsedli fagyi. Egy jó eset. Úgyhogy nagyon izgalmas lehet. Játék is lesz, úgyhogy figyeljenek a hallgatók, hiszen nem sokára, azaz szerintem most el is hangozhatna a következő heti játékunk kérdése, amit természetesen e-mailben várunk önöktől. Móni? Azt kérdezzük kedves hallgatóinktól, természetesen a fagyizásnál maradva, írják meg nekünk e-mailben, hogy honnét származik a fagyi, mi volt az ország fagyia 2016-ban, és hol volt az első fagyit árusító kávéház. Természetesen a kérdéseket olvashatják majd írásban is a Facebook oldalunkon, figyeljék az oldalunkat. Programajánló, aztán fiúk, tietek az egész délután, vagy este. A programajánlóban én egy, Steve ügyemnek mondható, és
komoly témával készültem, méghozzá egy nagyon kedves korábbi vendégünk, a Baba Genetika Egyesület vezetője, Anna hívta fel a figyelmünket arra, hogy a Születés Hete Fesztivál tart a héten, hogyha jól tudom, és Budaörsön a Baba Genetika Egyesület közreműködésével szerveznek programokat, szakmai, kulturális és tájékoztató rendezvénysorozatot. Most kimondottan a Budaörs és térségében tartandó programokról beszélek, de egyébként a Születés Hete programsorozat az országos. Budaörsön a programok színes és tartalmas szabadidős elfoglaltságot ígérnek, a párkapcsolat, szexualitás, családtervezés, anyává, apává válás, várandóság, szülés, szoptatás, születés, táplálás, csecsemőgondozás, női szerepek megélése, gyermekvállalás és karrier témakörében. Én úgy gondolom, hogy mind csupa nagyon fontos és kimeríthetetlen téma, úgyhogy aki érdeklődik, ezek iránt a témák iránt, azoknak Budaörsön a helyük, és a Baba Genetika Egyesület Facebook oldalán a pontos programról értesülhetnek. Kedves vendégeinknek való program, srácok. Én pont ebben vagyok, tehát nekem ez... Tudom. Na, melyik szakaszban? Nem tudom. Még egyszer. Anyává válás? Anyává válás, igen, apává válás, mind a kettővel. Móni? Na, kedves hallgatóinkat május 14-én vasárnap este 7 órára a Magvető Caféba hívom, a Dohány utca 13-ban, ahol Jordán Tamás stand-up estje lesz, Széllel szembe, poénok és poémák címmel. Jordán Tamás beszélni fog a színházról, az életéről, saját magáról, természetesen erős öniróniával, és hogy miért ez a címe, hogy poénok és poémák? Hát azért, mert a saját történetei közé mindig be fog csempészni egy-egy verset, úgyhogy igazán izgalmas estének ígérkezik, várják a hallgatókat. Ez tényleg izgalmas program, egyébként én pedig a Mozdulj Közhasznú Egyesület programját szeretném az önök figyelmébe ajánlani, hiszen ha van idejük, szombaton, 13-án délután 3 órától sok szeretettel várunk mindenkit egy jó kis művészeti kikapcsolódásra, hiszen novellaíró pályázatunk díjátadójára invitálom a nagy érdeműt, ez a 7. kerület Kazinczy út 36 szám alatt lesz, a Kazinczy rendezvényházban. Egy kis közös beszélgetés, program, novellákat hallgathatnak, és természetesen találkozhatnak a zsűri tagjaival, beszélgethetnek is velük, Petőc Andrással, Erdős Virággal, Harza Márkkal és Murányi Mariannal. Sok szeretettel várjuk Önöket, ha szombat délután, akkor jöjjenek a Kazinczy 36-ban, természetesen a belépés ingyenes. Most pedig szerintem zenéljünk, és addig is, amíg a zene tart, még mindig arra hívom fel a hallgatók figyelmét, hogy hívjanak minket, hiszen itt van ez a voucher a kezembe a Fatmos Music Pubba, 5000 forint értékben. Az első telefonálónak szeretnénk felajánlani 061 491 0588-as telefonszámon. Várjuk a hívásukat, addig pedig hallgassunk egy kis zenét. És a zene végeztével már itt is vagyunk, mint ahogy kedves kolléganőm Marian elmondta már, hogy ez itt a Kontakt Rádió, hogyha esetleg valaki nem tudná pontosan, hogy hol jár az éterben, azon belül is a Mozduljunk Együtt Egymásért című műsor, amelynek szlogenje vagy mottója az, hogy mesék azokról és azoknak, akiknek fontos a segítségnyújtás. Hát azt gondolom, hogy két vendégünk nem is passzolhatna jobban ehhez a mottóhoz, ugyanis itt a stúdióban, akik egyébként Facebookon keresztül élőben nézik a közvetítést, láthatják vendégeinket, két kemény, testes fiatalemberről van szó, kemény legényekről, akikről szerintem, hát így ránézésre nem gondolná az ember, hogy mennyire nagy a szívük. Ez a két fiatalember elindított egy programot,
Kicsit vicces a neve, sőt nagyon, Húsigolyó futam. Már megszoktuk. És ez a program arról szól, hogy nehéz helyzetben, szegény körülmények között nevelkedő óvodásokhoz látogatnak el, és rengeteg ajándékot visznek nekik, mesét olvasnak, és amellett, hogy ennyi jót adnak a gyerekeknek, szerintem az ő szívük is még több szeretettel telik meg. Pontosan így van. Szeretettel köszöntünk titeket, Sziasztok. a vendégeink tehát Golyó, vagyis Bogdán Zsolt és Husi Vajda Attila. Hát fiúk, a Facebookon, amikor feltettük a ti neveteket, illetve hogy kik lesznek a vendégeink, akkor én azt írtam, hogy igazi kemény fiúk lesznek a vendégek. Na most ti kemény fiúk, vagy rossz fiúk vagytok, vagy voltatok? Jó fiúk. Jó fiúk vagyunk. Jó fiúk vagytok. Már voltunk rosszak is, voltunk kemények, illetve én még ugye sportolok, ezért elvileg kemény vagyok, de ki tudja. Tehát elvileg keménynek számítok, na. Kemény is. Bunyóba. Igen. Meséljetek egy kicsit arról, hogy honnét származtok, milyen volt a gyerekkorotok? Én Erdélyből származom, Szatmárnémetiből. Onnan jöttünk 90-be, akkor költöztünk el Debrecenbe, és akkor 94-be jöttünk föl Budapestre. Én 1975-ben születtem, és Kőbányai gyerek vagyok, pesti gyerek vagyok. Tessék, én azt hittem, hogy ti gyerekkori barátok vagytok. Honnét az ismerettség? Az éjszakából. Igen? Szerintem. Emlékeztek még arra? Kelet fogtuk, azóta barátok vagyunk. Tehát akkor, ha jól gondolom, akkor ti a budapesti éjszakában éltétek a fiatalságotok hajnalát, ugye? Így van. Elég sok évet, igen. Hány évig volt ez, és mesélnétek egy picit erről az időszakról, vagy mesélnél, Nagyon Husi? szívesen. Tudom, hogy te nagyon szívesen, és én nagyon-nagyon kíváncsi vagyok rá, és remélem a hallgatók is pont azért, mert az életutatokat megismerve úgy gondolom, hogy az a történet, ami az életetekből most kikerekedett, mindannyiunk számára egy példa, hogy mindig van más út, mindig van más választás. Úgyhogy a tiéd a szó, Husi. Köszönöm, én nagyon-nagyon szeretek az életemről beszélni, mert nagyon izgalmas, és remélem, hogy nagyon sok fiatalnak ez intőjel lesz, és megragadja őket. Az én szüleim engem nagyon tisztességesen és becsületesen neveltek, van egy bátyám, minket tehát tisztességesen neveltek, de volt egy pont az életemben, amikor úgy döntöttem, hogy magam kezembe veszem az irányítást. Az arról, bocs, hogy a szabadba vágok, de arról a pontról mesélsz nekünk egy kicsit? Igen, én elvégeztem a szakmunkási iskolát, apukám még beírattak könyvesnek, hogy legyen szakmám, de én nem a szakmámban kezdtem el dolgozni, 1-2 évet dolgoztam, hanem elkezdtem portásként dolgozni az éjszakában, kidobóként, szórakozó helyeken. És ez nekem nagyon megtetszett ez az élet, és igazából a szakmát hagytam, és mentem a fejem után. És teltek az évek, egyre jobban magába szippantott ez az éjszakai dolog. Jött a kábítószer, és volt egy pont, hogy teljesen kisiklott az életem. Úgyhogy észre se vettem. Majd mindennapossá váltak a kábítószerezések. Volt olyan... Ez nehéz drog volt? Hát extazi... Vagy vegyes? Nem nehéz, nem. Tehát heroinon kívül mondjuk majdnem minden. De heroint nem. És volt egy olyan pillanat, hogy majdnem meghaltam. Annyit kábítószereztem. És tényleg elmentem egy nagyon mély pontra, és igazából testemben nem éreztem semmit, egy világos fény fele mentem, és tudtam, abba a fénybe belépek, akkor meghalok, de Isten nem engedett át a halálnak. De ugyanúgy tovább kábítószereztem, buliztam, és volt egy pillanat, amikor azt vettem észre, hogy a börtönbe vagyok, letartóztattak. Én világéletemben rettegtem, hogy én börtönbe kerüljek, de elkövettem egy olyan dolgot, amiért börtön járt. 130 kilós voltam, akkor azt hiszem, hogy 140, a Venyigei előzetesbe vittek, és én nagyon összetörtem. Én borzasztóan lelkileg, testileg, én elmondhatom, hogy teljesen engem nagyon megtört. Hiába voltam kint, azt hittem, hogy az élet császára vagyok, hát nem. Isten megmutatta, hogy nem. És tehát nagyon megtörtem, lefogytam 1 hónap alatt 30 kilót, magamba roskadtam, sőt még az ügyészem azt mondta, hogy mert elég sűrűn vittek ki engem kihallgatásra, hogyha nem eszek, akkor infúzióra köttet. Hát én mondtam, hogy én eszek, csak nem annyit, mert nem bírok. Tehát szörnyen néztem ki tényleg, mint valami beteg. És akkor
bent egyik nap, tehát feküdtem az árkámba, és beszóltak a hangos bemondóba, hogy misszió. És kérdeztem a többieket, hogy mi ez a misszió, és mondták, hogy keresztények jönnek, és hirdetik az evangéliumot. Eltelt még egy hét, ez minden szerdán volt ez a foglalkozás, és következő hét is bemondták hangos bemondó, hogy misszió, és belőle megszólalt egy hang, hogy gyere ki. És én azt hittem akkor, hogy meg a kábítószer utóhatása, hogy halucinálok. Eltelt még egy hét, és minden egyes hétnél, ahogy teltek a hetek, minden erősebben volt egy belső hang, hogy gyere, gyerek. És nem tudom, 5. vagy 6. hétnél, már nem tudom pontosan, fölmentem, fölálltam, megnyomtam a csengőt, akkor kint a börtön ajtó fölött jelzett egy piros, vagy egy lámpa, és akkor az jelzi az őrnek, hogy ki szeretnék menni erre a foglalkozásra. És akkor kimentem, és hallottam az evangéliumot keresztényektől, befogadtam az Úr Jézust az életembe, a szívembe, átadtam neki az életemet, és akkor igazából... Rögtön az első találkozáskor a misszióval megtértél? Igen. De még nem teljesen megtértem. Elmondtam a befogadóimát, nagyon jó volt. Kaptam egy kis Bibliát, és onnantól kezdve mindig olvastam. És minden szerdán kimentem a kis istentiszteletekre. És akkor eljött a szabadulásom, szabadultam, tehát előzetesből, hát bent nagyon fogadkoztam, hogy most már csak az Úr és csak az Isten, és mennyire jól kijöttem, és házi őrizetet kaptam, de nem hagytam abba, igazából egy hét, és úgy visszacsúsztam. Meddig voltál abban az időszakban tiszta? Tehát kábítószer nélkül? Hát börtönben végig. És az mennyi idő volt? Az mennyi idő volt? 11 hónap. 11 hónap, és utána egy hét, és utána igazából megint jöttek a barátok, akik nem barátok, mindenkinek mondom, és hozták a kábítószert, én meg sajnos hozzányúltam. És akkor könnyen hozzányúltál, vagy azért nagy volt a dilemma? Hogy... Egy hétig bírtam utána, igazából be voltam otthon zárva, ugye házőrizetben voltam, nem mertem ki, és jött a születésnapom, azt hiszem is, igen. És akkor visszacsúsztam, de nem teljesen. És akkor elkezdtem olvasni a Bibliát, és minél többet olvastam a Bibliát, annál kevesebbet rosszalkodtam. Aztán... Lelkiismeret fordulásod is volt? Igen, belül mindig ott van, a lélek mindig szól. Ha figyelünk rá, akkor jó. Tehát figyeljünk a lelkünkre, mert szól a lelkiismeret, megmozdult. És minél többet olvastam a Bibliát, annál kevesebbet rosszalkodtam. Aztán másfél évet voltam kint, kaptam egy ítéletet, de akkor már templomba jártam, és sok volt, tehát tényleg sokat olvastam a Bibliát. Aztán visszamentem még 2 évre, de akkor aztán minden nap imádság, bibliaolvasás, istentisztelet, és az Úr annyira mellettem volt, hogy 1 évet levettek nekem a büntetésemből, plusz még hazajárhattam az utolsó 2,5 hónapomba, majdnem minden hétvégén. Az ügyvéd is jó volt. Nem az ügyvéd. Hát nekem Jézus volt az ügyvéd, tehát ő volt a legjobb. Tehát én tökölön voltam, és ott csak azok járhattak haza, akiknek van nagyon nagy ismerettsége volt. Nekem, tehát emberileg senki, egyedül Jézus, és ő nekem megoldotta. És amikor kijöttem, éreztem, hogy valami hiányzik. És akkor egy nagyon, nagyon kedves keresztény testvérnőm, a most már keresztény testvérnőm, Magyari Renáta rám írt Facebookon, hogy nem lenne kedvem lejönni a gyülekezetbe. És akkor azt mondtam, de nagyon szívesen, és igazából ott értem meg Isten igazából. Tehát ott fogadtam be az Úrat az életembe, és onnantól kezdett el a változás. Tehát ahogy hagytam, hogy Jézus bennem elkezdi a változást, úgy elkezdődött, és szép fokozatosan eltértem most már erre, hogy gyerekekkel foglalkozom. A Palánta Sorsfordító Alapítványnál vagyok önkéntes, és missziós munkát végzek gyerekeknél. Van egy keresztény boxiskola, amit vezetek hátrányos helyzetű gyerekeknek, és a Kossuth gyermekotthonba járok még be pluszba. Most már több mint 2 éve, járunk be a keresztény testvéreimmel evangéliumot hirdetni, és vinni be nekik a szeretetet, és Golyó barátommal most már 4. hónapja csináljuk ezt a Husigolyó futamot, hogy tehát halmozott a hátrányos gyerekekhez járunk, és viszünk ajándékot. És Husigolyóval, tehát Husigolyóval újra
hogy találkozott? Hiszen te már akkor megtértél, igen, ha jól értem, és igen, újra kezdted az életet. Igen. Amikor egyszer csak megint egymás útjába akadtatok? Mert ugye véletlenek nincs. Én is hívő vagyok, tehát de nem ennyire, mint ő. Igen? Hát én nem tudom ezt, te nem tudom, hogy tudod megfogalmazni. Én imádkozok minden este, tehát nem vagyok egy estét se, ennyi. Tehát én privátban csetelünk, mi privátban csetelünk. Nekem ez elég a lelkemnek. A családomért mindenért hálát adok, és nem kérek semmit, csak hálás vagyok azért a napért, és elmondok egy imát, megköszönök mindent. Szóval ennyi. És akkor nekem ez ilyen, mint egy meditáció is, különben ez annak is felfogható. Akkor hallottuk Husi történetét, talán hallhatjuk most Golyóét is. Természetesen attól kezdve, ahogy ti találkoztatok újra. Bocsánat, annyit még mielőtt magadhoz ragadnád a mikrofont, annyit hadd tegyek hozzá, hogy Golyó amellett, hogy ugye emiatt a program miatt a vendégünk Husival együtt, azt kell tudni Golyóról, hogy egy nehéz súlyú boxvilágbajnok. Kétszeres. Veretlen világbajnok. Veretlen. Legyőzte Mike Tyson ellenfelét? Jól emlékszem én a közös múltunkban? Igen, van közös múltunk. Tessék, akkor halljuk. Hát most elmondod, hogy összefoglalni röviden az életem. De te azért hitelesebben tudod. Nehéz súlyú magyar bajnok vagyok, és van 2 kisebb világbajnoki jövem. Gratulálunk. És eddig kifogástalan a pályafutásom, úgyhogy megyünk tovább. Csak egy kicsit nehezen akadozzik a gépezet, mindig valami. Itt már nagyon a pénzről szól, és a szervezettség is. Tehát van egy csomó buktatója ennek, de megyünk előre töretlenül, mi nagyon hiszünk benne, így a csapatunk. És mi a cél a sport tekintetében? Nem tudom, hogy mi a cél. Még több meccs, még csinálni, ismert sportoló szeretnék lenni. Ki az az ellenfél, akit mindenképpen szeretnél legyőzni? Hát ilyen sincs, nincs ilyen vágyam, mint a Playboy-t kinyitom, és akkor na, jó lesz. Ez szóval nincsen konkrétan nincs ilyen, akit nagyon meg akarok. Én nem haragszok senkire, tehát én egy bohém, vidám srác vagyok, én mindig bolondozok, meg dilizek. Nekem a humor az nagyon fontos, így része az életünknek, és igazából harag nincs bennem soha. Tehát én egy nagyon kiegyensúlyozott ember vagyok most már. Régen sokat balhéztem, én is éjszakáztam, kidobóskodtam, verekedtem sokat. De most már inkább ez okoz örömet, hogy gyerekeknek tudunk segíteni. Ez kicsit más, megváltozott így az életem. Nekem is ugye gyerekem született, most 1 éves, és óriási boldogság. És tényleg azóta változtam így, meg én is így érzek magamban egy csomó változást, hogy ugye Husival összekerültünk, én csináltam vele egy interjút. Na, tessék, erre vagyunk kíváncsiak, hogy jött az újabb találkozó, amióta az RC News-on szoktam csinálni interjúkat, néha, amikor van egy érdekes interjú alanyom, mert ugye nem mindenkivel lehet, meg van, aki nem is akar nyilatkozni, mert olyan éjszakában van, tehát ilyen nagyon sok kapcsolatom van, és mindig valakit kiszúrok, hogy akkor ha nyilatkozik, de és nagyon sokan visszamondják, hogy inkább nem, mert ebből gáz lesz. És akkor Husival itt találkoztam, de nem azért meg gáz lesz, pont ezért, mert ennyire megfordult az élete. És erről akartam vele egy interjút csinálni, és megcsináltuk, és egy ilyen alapítványnál dolgozik, ennél a Palántánál, és oda bejönnek ilyen kérések, meg ott felveszik a kapcsolatokat az óvodákkal, és mondta, hogy kaptunk egy levelet, vagy ők kaptak egy levelet, amiben egy kislány leírta az óvónő, hogy a kislány nutellát szeretett volna karácsonyra, és nem kapta meg. Aranyszíne. Na most ez annyira, még most is érzem ezt, hogy annyira ideges lettem, vagy nem is tudom, hogy mit mondjak, hogy mondom, menjünk már, dobjunk össze egy kis pénzt, vegyünk ajándékokat, és akkor menjünk le. Na, annyi Nutella jött, kiírtuk Facebookra, és annyi Nutella jött, hogy úgy vittük le szacsrokkal. Mennyi Nutellát vittünk oda az óvodába, tudod, akinek nem volt, és kerestük a kislányt, akinek nem volt Nutellája. Aki közben kisfiú volt. Különben aki kisfiú volt. Mire odaértetek kisfiú? Egy nagyon rossz kisfiú volt. Nagyon aranyos. Nagyon aranyos, és nagyon kis eleven kisfiú volt. És adtunk neki egy csomó Nutellát. Felszereltük. De utána meg kimentünk címekre, mert csomó kisgyerek nem volt ott. És elkértük az óvónőtől a címeket, odaadták, és az a szegénység, ami bennünket fogadott ott. Ezt már elmondtam többször így a barátoknak, meg egy pár helyen elmondtam már, hogy engem Husi már így már belerázolt ebbe a látványba, vagy edzettem már, mint én. Én most láttam ezt először, hogy bementünk, és nem volt padló,
Azt hiszem, hogy szembesülni ezzel a legborzasztóbb dolog. Igen. Nem árulok el titkot, hogy ugye mi is az Egyesülettel szoktunk adományosztást csinálni. Többször is egy évben mi somogyi származásúak vagyunk, és belső Somogyba visszük az adományokat. Hát én is úgy voltam, hogy ezt nem lehet megszokni. Tehát amikor a újszület kisbaba a mamával ott egy ágyon, de úgy, hogy a szobának csak az egyik részén van ajtó meg ablak, a többinél kidől a fal, és mindez -20 fokba. Tehát egyszerűen amilyen szegénység van ma Magyarországon, szerintem mi el sem tudjuk képzelni. El sem tudjuk képzelni. Úgy mentünk le, ott volt, csináltunk egy gyűjtés közösen, és rengeteg adomány is már gondoltam, hogy elvigyünk most mindent is. Elviszünk, mégiscsak először megyünk, elviszünk mindent, nem spórolunk a másik óvodára. És úgy jöttünk haza, hogy csöndbe, nem szóltunk már egymáshoz, és még egy cipőt kellett volna vinni, vagy még kis pénzt adni, még pluszba, vagy valamit. Annyira elszomorodtunk, hogy nagyon. Vidáman elindultunk, szendvicsek, minden, tudod, és akkor hazafele meg most mi volt ez? Most mit láttunk? Tehát ez szörnyű volt. Így 4 napig így nem voltam magamnál, tényleg így magam alatt voltam, nem tudom ezt másképp mondani. Mindig azt szoktam mondani, hogy azt hiszem, hogy egy gyereket soha nem lehet azért felelőssé tenni, hogy hova születik, és a gyerekeken minden körülmények között kötelességünk segíteni. Nem csak nekünk, az országban mindenkinek kéne. Ez lenne helyes. Szerintem most akkor elmegyünk egy kicsit zenélni, jó? És amint vége a zenének, folytatjuk. És újra itt vagyunk, sok szeretettel köszöntöm a hallgatóinkat, illetve vendégeinket, Vajda Attillát és Bogdán Zsoltot. Arra buzdítom hallgatóinkat, hogy hívjanak bennünket a 061-491-0588-as telefonszámon, kérdezzenek a fiúktól, várják nagyon a kérdéseiket. Egy picit még visszaugornék az időben, és Husitól azt kérdezném meg, hogy amikor abba a misszióba, a csoportba, és... Telefonáló. Gyerekek, mondhatjuk a telefonálónak, hogy a Fetmózos Music Pubos voucher az övé? Halló, halló. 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 Jó napot kívánok! Jó Katalin napot, vagyok. Katika, akkor Hát az is, megmondom őszintén, hogy én nem áll közel hozzám a box, de most, hogy hallgatom önöket, és láttam ezt a 2 fiatalembert, először arra gondoltam, hogy nem is hívom, hát ezek ugye egy komoly marcona fiatalemberek, a box, meg a segítség, meg a lelkizés, az nekem valahogy nem nagyon jött össze. És hallgatva, hogy micsoda szívük és lelkük van ezeknek a fiatal embereknek, hát csak elismeréssel tudok róluk szólni. Én azt szeretném megkérdezni tőlük, hogy a boxot, mert ez egy kemény, harci, férfias sport, hogy egyeztették össze a lelki dolgokkal, és hogyan ezeket az ajándékokat, meg ezeket az adományokat, ezeket hol szedik össze, vagy hogyan csoportosítják a gyerekeknek. Én ezt nagyon szeretném tudni. Köszönjük szépen a kérdést. Annyit kell tudni a srácoknak, itt elárulom, hogy Katika az egy nagyon lelkes hallgatónk, majdnem minden adásban betelefonál. Úgyhogy nagyon örülök, hogy most is jelentkezett. Srácok, tiétek a válasz lehetősége. Jó, én vezetek egy keresztény boxiskolát, és sokan megkérdezik, hogy jött össze a bunyó az imádsággal. Hát nagyon egyszerűen igazából a fiatalokat nagyon nehéz Isten tiszteletre elvinni. Mert az én tapasztalatom szerint a fiatalokat nem érdeklik sajnos. De a box igen. És amikor én meghirdettem a keresztény boxsulit, és eljönnek a gyerekek, ott beültetek mindenkit a ringbe, imádkozok, és ha vannak segítőim, keresztény tesók, ők is imádkoznak, Bibliából átadok egy tanítást, megáldom őket, és edzünk egy jót. Természetesen odafigyelve egymás testi épségére, és az edzés végén is imádsággal és áldással zárom le a keresztény boxiskolát, és azért van ez így, mert az Isten igéje az élő és ható mindenhol. Tehát nem csak templomba, nem csak Isten tiszteleten, hanem egy boxterembe is. Ugyanúgy bemegy az elmébe, és ott elkezd dolgozni, és ezáltal hiszem azt, hogy a gyerekeknek elindul valami ott bent az elmébe, a lélekbe, és
inkább keresztény boksúlyba jöjjenek a gyerekek, mint utcára csavarogni, kábítószerezni, inni, vagy bármi más csinálni. Igen. A boxot sokan azt hiszik, hogy egy nagyon agresszív sport, pedig nem így van. Igen, hát pedig nem így van, mert ez egy olyan lelki megnyugvást ad például, hogy edzés után is hazamenni, tehát sokkal nyugodtabb, kiegyensúlyozottabbá tesz engem is, és úgy gondolom még sok mindenkit. Tehát sokkal nyugodtabb ember vagyok, sokkal kiegyensúlyozottabb vagyok, nem kapom fel a vizet, mint az átlagemberek pedig hótidegesek, egész nap tiszta idegek, kocsiba mennek, mindenki idegbeteg, én nem. Én mosolygok, én nevetek, én nekem jó kedvem van. Én levezetem ezt a feszültséget, ami így felgyűlemlik az emberekbe. Én levezetem az edzésen. Nekem ez egy ilyen meditáció, nem is tudom. Ez a sport, ez nem erről, nem az agresszióról szól. Az, hogy ütjük egymást, utána meg simán elmegyünk sörözni. Tehát ebben nincsen harag, nincsen dű. Ott levezeti az ember a feszültséget. Szóval ez pont, hogy nem így van, ahogy az emberek sokan gondolják. Igen. Lehet, akik annyira nem okosak, vagy egy kicsit már butább, lehet, hogy felhasználják arra, hogy másokat is terrorizáljanak, vagy verjenek, vagy máshol kihasználják ezt. De úgy gondolom, hogy ez stresszlevezetés, és engem nagyon kiegyensúlyozott tesz így a mindennapokban. Köszönjük szépen a válaszokat. Köszönöm szépen. Nagyon szépen köszönjük, Katika, a telefonálást. Szépen. És ne tegye le egy pillanatra, mert én azt ígértem a műsor elején, hogy az első telefonálónk, aki kitalálja, hogy ki a vendégünk, kap egy vouchert, de úgy gondolom, hogy mivel ön szinte mindig keres bennünket, és nagyon kedves, hogy így hallgatja a műsorunkat, ezért én De aranyos, köszönjük szépen, megajándékoznánk egy Fatmoz voucherrel 5000 forint értékben, majd megbeszéljük, hogy az adás után, ha visszahív bennünket, hogy hol veheti át. Úgyhogy nagyon szépen köszönjük, és hallgasson minket máskor is. Köszönjük. Köszönöm szépen mindenkinek és a fiatal embereknek nagyon-nagyon-nagyon szép életet. Köszönjük, viszont kívánjuk. Köszönjük szépen. Isten áldja. Köszönjük szépen. Katikának volt ugye még egy kérdése, amit mi is feltettünk volna, hogy hogyan gyűjtitek az adományokat, illetve hogyan választjátok ki az óvodákat, ahová látogattok. Igen, van nálunk egy nagyon kedves keresztény testvérünk, Terike néni, ő a telefonáló, tehát ő tartja kapcsolatot az óvodákkal, iskolákkal, és ő szokta nekünk mondani, hogy melyik a halmozott, a hátrányos helyzetű iskola, és óvoda. Rengeteg van, nagyon sok van, és igazából ő szokta mondani, hogy legyen most ez, és akkor felhívja az óvodát, mondja, hogy ez a húsigolyó futam miről szól, és hogyha érdekli őket, akkor átadja a telefonszámot, megkapom, és akkor onnantól már én intézem az óvónőkkel. Igen, már van, nem is egy, hála Isten. Hát így már le tudnak kérdezni minket, nem oda megyünk, mert mindig úgy néznek minket, hogy úristen. Mit akarnak ezek? Nyugi, csak ajándékot. Igen. És hogy fogadnak benneteket az apró gyerekek? A gyerekek boldogok. Én azért szeretem ezt csinálni, mert kórházakban nem tudok bemenni. Én gyenge ember vagyok, ehhez így lelkileg nem akarok rá ilyen gépre kötött gyerekeket látni. Nagyon sajnálom őket, de inkább ezt nem vállalom. De az óvodában mindenki boldog. Itt vagyunk, játszunk ott, és fésüljük a Barbie babákat, meg bármit játszcsinálunk. Gondolom rögtön ne ültek a földre közéjük, és mehet a játék. Nem. És mi volt? Először bibliai tanítás van. Óvisoknak? Igen. Ez nagyon érdekes. Hogy közelíted meg az óvis gyerekeket? Úgy, hogy szeretetről olvasok nekik. Aha, mesét? Kiválasztok egy mesét, és akkor próbálom bele mindegy. Megkérdezem, hallottatok már Istenről? És akkor mindenki, igen! És Jézus, igen! És akkor... Halleluja! Olyan aranyosak. És akkor így elkezdjük a beszélgetést, egy mesét olvasok a szeretetről, és akkor utána jön az ajándékozás. És utána kezdjük. Megkapják először az édességet, úgy csináljuk, hogy kipakettoljuk csomagokra, ahány gyerek vagy, annyi. Igen. Ahány gyermek van, annyiféle csomagot csinálunk, és abban azokban az édességeket összegyűjtjük, és ezt megkapja mindenki a saját kezébe. A játékokat meg utána kiszórjuk is, és akkor ott a káosz van. És melyik volt a legmesszebb hely, ahová eljutottatok adományokkal? Hát legelső. A legelső az Dencsháza. Dencsháza 250 kilométer. Messze volt, most lesz a legmesszebb, 300 kilométer. Hova mentek? Hova megyünk? Igen. Mindjárt mondom. Igen. Mindegy, amíg eszedbe jut, azért én Husihoz intéznék egy kérdést. Nagyon érdekesen válaszoltál
a Katikának a kérdésére, és nagyon is elgondolkodtató, hogy ez egy fontos feladat, amit te felvállaltál, hogy fiataloknak csinálsz keresztény boxot. És pont arra gondoltam, hogy nagyon ügyesen csempészed be a hitet és a jóistent ezeknek a gyerekeknek a lelkében, ami egy fontos küldetést. Vidd is tovább, megmondom, hogy miért, mert a mai világban nagyon kevés az olyan ikon és olyan edző. Mert ugye ezek a gyerekek élnek olyan családi életet, amilyet. Nem biztos, hogy mindenki olyan annyi útravalót kap, amit esetleg te, mint ikon, egy edző adsz nekik. És nagyon fontos lenne, hogy pont abban a korosztályban, ahol te is dolgozol, hiszen úgy gondolom, hogy sok tinédzser is van, igen, akikkel foglalkozol, ez a legveszélyesebb korosztály, amikor elsiklik egy gyerek élete, ahogy beszélgettünk, igen, is. Mennyire nehéz ezeket a gyerekeket becserkészni? És megtartani. Először is szeretném elmondani, hogy én nem vagyok edző, tehát nem vagyok boxolói hobbista vagyok. Jó, igen, okay. Én kickboxoztam nagyon sokáig, de vannak olyan kedves barátaim, mint a Golyó, hogy besegítenek nekem, és többen, és tényleg, akik tényleg boxolók, és nagy nevek, és eljönnek, és a gyerekek nagyon fontos, hogy örülnek nekik. Nagyon szeretik a Golyót is, és tényleg Harcsi Norbi is eljött, már többen eljöttek, és nagyon hálás vagyok érte, és nagyon sokan jelezték, hogy el fognak jönni. És ezáltal tudom mozdani a gyerekeket. Uh-huh. Tehát... Most már így klub szinten működtök hivatalosan? A Kőbánya SC adott nekünk otthont. Uh-huh. Turbusz Sándor és Turbusz Gábor, ők nagyon-nagyon kedves barátaim, és akkor mondtam, hogy lenne egy ilyen, azonnal odaadták a termet, és teljesen ingyenes. Tehát amúgy az edzés is ingyenes, tehát a gyerekeknek nem kell fizetni egy forintot se. Uh-huh. Ez teljesen szeretetből megy. Szeretetből megkaptuk a termet Kőben, és ott vannak az edzések, igen. Minden vasárnap 2-től 4-ig, aztán szeretnénk több napokat is majd megcsípni, hát ahogy az Úr vezet minket. Most hány gyerkőc jár hozzátok? Változó, valamikor 30, valamikor 15, 12, attól függ, hogy a Kossuth gyermekotthonban is jönnek hozzánk gyerekek, és hogy van nevelő, hogy tudják elhozni őket. Ez attól is függ. És Husi, még az elején azt mondtad, hogy azért mesélsz szívesen a múltadról, hogy reméled, hogy a fiataloknak intő példa lesz. Illetve azt is mondtad kicsivel később, hogy hiszed, hogy jó példát tudsz mutatni a box klubban a gyerekeknek, és jó felé tudod őket vezetni. Ezt még csak hiszed, vagy már tudod is, tehát vannak-e olyan példák, olyan már felnőtt kor felé haladó fiatalok, akikről azt gondoltad, hogy rossz útra fognak térni, de a te hatásodra azért sikerült őket jó irányba terelni? Igazából még csak, hitem van benne, hogy meg lesz. Mert hát lassan 3-4 éven vagyunk még csak. Aha. Tehát ez nem hosszú kelet, tehát 3-4 éve vagyunk még csak, úgyhogy toborozzuk a gyerekeket, szeretnénk minél több gyerek otthonba elmenni. Most megyünk igen, most lesz vasárnap nagyon nagy rendezvény, ahol ugyanilyen hátrányos helyzetű gyerekeknek lesz, tehát gyerekeknek országos szinten lesz egy gyereknap. Hol lesz ez? Újpesten. A Szilágyi János utca, vagy Szilágyi utca, nem tudom milyen focipálya van ott, nem újpesti, ők te tudod talán. Atlétikai pálya. Igen, most köszönöm. És oda meghívtak bennünket, és mi fogjuk képviselni, tehát a keresztény boxsuli mi fogjuk képviselni. Lesz egy sátrunk. Kapunk egy sátrat, és a kereszténységet, az Urat. És toborozhatjátok a gyerekeket. Igen. És azok a gyerekek, akik hozzád járnak, ők hobbi szinten sportolnak, vagy esetleg a későbbiekben már versenyre is készítitek fel őket, vagy készíted fel őket? Egyelőre hobbi szinten, de az Egyesület, a Kőbánya SC viszont nagyon kedvesek, mert mondták a tehetséges srácokat, és akik akarnak edzeni, átveszi. És ott tudnak versenyezni, ha akarnak, de természetesen olyan kikötés, hogy a keresztény boxsuliban járni kell. Hiszen nem a keresztény boxsuliban az Úr az első, nem a box csak kiegészítő. Tehát nekünk a Jézus az, amit képviselünk, az Urat képviseljük. És hogy vetted észre, hogy a gyerekek mennyire őszinték veled, mennyire igénylik a veled való beszélgetést, útmutatásokat elfogadják-e tőled? Vagy pedig azért vannak ilyen kilengők, akiket kicsit fülön kell kapni? Igazából mindig vannak, de nem baj, én nagyon szeretem ezt csinálni. Változó igazából, mert nem mindig jönnek el, valamikor logicsálnak, valamikor aztán húzamosabb ideig jönnek, hát húzamosabb, hát hetente egyszer van, de vannak sajnos, akik lekopnak. De én annak örülök, hogyha már egyet is meg tudunk menteni, már boldog vagyok.
De természetesen nem ez a cél, hanem minél több gyereket megmentsünk, az a cél. Kicsit mesélj arról az alapítványról, akivel te kapcsolatban állsz, és ahol te önkéntes munkát végzel. Palánta Sorsfordító Alapítványnál keresztény tesók vannak, ez keresztény alapítvány, és már 25 éve foglalkoznak gyerekekkel, báboznak, evangéliumi, rengeteg bábdarab van, amiben az evangéliumot beleszövik, és így a gyerekek megkapják. Nagyon, nem is tudom, nagyon több 10-20-50, nem tudom mennyi, nem is akarok. Igazából, mert december óta vagyok még csak itt 5-6 hónapja, de ez nagyon-nagyon szívemhez nőtt ez az alapítvány. Hogy találtál rájuk? Én ahova járok gyülekezet, a Mahannaim keresztény gyülekezet, neki az alapítványa. Értem. És civil munkát végzel, hiszen nyilván... Igen, igen, még mindig portázok, éjszakába kidobóskodok. Sokan megkérdezik, hát hogy jön össze a kettő. Aha. Hát mondom, nagyon sokat imádkozok azért, hogy minden simán legyen éjszaka. De ez is egy elhívás nekem, mert rengeteg emberrel beszélgetek Istenről bent az éjszakában, az éjszakai klubokba, hiszen már 23 évet dolgozom, mint portás, kidobó, és a legjobb helyeken megfordultam már, de tényleg 23 év alatt, és rengetegen ismerek, és ismerték, hogy milyen voltam akkor, és hogy Isten látják az életemben, hogy mivé formál. És attól nem félsz, hogy az éjszakai élet visszaszippant a... Nem, határozottan nem. Elég erős vagy, úgy érzed? Nagyon kőkemény. Istenben kőkemény vagyok. De tényleg, nekem ugye a kábítószer ez nagyon gyengén volt. És amikor megharcoltam, tehát amikor azt mondtam nem, persze akkor egyből még többet hoztak elém, hogy tálcán hozták, és nem. És mondtam, hogy nem. Úgyhogy igen, nem tud visszaszippantani. Nem, határozottan. Sőt, olyan emberek jönnek hozzám, akik el sem tudják képzelni, nem is mondok neveket, akik jönnek és beszélgetnek Istenről, hogy ő hisz, és beszélgetünk, és tényleg nem meri máshol fölvállalni, de sokat beszélgetek ilyen emberekkel. Sőt, én a Facebookon hirdetem is az evangéliumot, és az Úr Jézust, és rengeteg privát üzenetbe is kapok, hogy Józsi, imádkozzál értem, imádkozzál ezért, úgyhogy nagyon szeretem csinálni. Ez nagyon szuper. Zenélünk egyet, aztán folytatjuk. Szép estét kívánok, és folytatjuk a műsorunkat, hiszen a vendégünk ma nem más, mint a Husi és Golyó, vagyis a Husi Golyó tím, két marcona, nem morcos, vidám fiatalember, akiknek az élete segítségnyújtás, hiszen a Mozduljunk Együtt Egymásért műsort azért hoztuk létre, hogy meséljünk azokról, akiknek a segítségnyújtás nagyon fontos az életükbe. Nagyon sok mindenről meséltetek, és Móni már alig várja, hogy föltegye a kérdést, hiszen úgy tudjuk, hogy szombaton kaptatok egy díjat, méghozzá egy iskolának a díját, a Kossuth díjat. Na, erről meséljetek nekünk egy picit. Igen, a Kossuth Lajos gyermekotthonban járunk ugye már 2 év a keresztény tesóimmal evangéliumot hirdetni, sőt, vagy elvinni a gyerekeket kirándulni, tehát ilyen programokra, és igen, a hűséges szolgáltunkért mi kaptuk a Kossuth díjat az iskolától. Tehát nagyon-nagyon boldogok vagyunk, és igazából nagyon hálásak Istennek, mert ha Isten nem lenne, akkor mi se lennénk, és ez a díj se. És így igazából az Úr Jézusnak ajánlottuk fel ezt a díjat, de nagyon-nagyon szép gesztus volt, és nagyon köszönjük. Meglepetés volt számotokra? Igen, persze, igen. Nem hogy érkezett? Meséljetek egy picit erről, vagy meséljetek erről, hogy ért el hozzátok a díjnak a híre? Hát igazából nem kamuszhatok. Én tudtam. A többiek nem tudták. Tehát az igazgató engem felhívott, hogy mindenféleképpen menjünk el, de én voltam a bizalmas most, a többieknek ne áruljam el, mert mi kapjuk a díjat. Nem mondtam el. Nem, kinek? Nekem elmondtad. Hát neked, de te nem jöttél. De ezt ketten kaptátok ezt a díjat? Nem, ez mint a gyülekezetből. Egy 4-5-en járunk. De igazából stabilan 3-an. Igen. Igen. És így nem tud elcsábítani.
És így kaptuk. Tehát nagyon boldogok voltak a többiek. Igen. Ugye nekem meg kell őriznem a titkot, mert megígértem. Én nagyon, nagyon boldog voltam, és nehéz volt. Mert mondom, gyertek el, mert kell. És miért? Mondom, mert kell. Mindenképpen. De nem. Igen. De így tudott mindenki eljönni, a Babrányi Szabina, ő a vezetőnk ott ebbe a kis misszióba. Őt műtötték, és ő nem tudott eljönni. De Pozsár Péter kis tesómmal elmentük, és átvettük a díjat. De akkor gratulálunk a Kossuth díjatokhoz. Golyó, említetted az előbb, hogy amikor elmentek az ovisokhoz, akkor egyben nagyon nagy boldogság, hogy örömet tudtok nekik szerezni, de azért el is szomorodtok, hogy látjátok, hogy milyen helyzetben vannak nem ők. Volt, nekem ebben nem volt rutinom. Most voltunk a 3. óvodában, most még a 4. Úgy gondolom, hogy már ezen túltettem. Én már örülök. Tehát most már nem próbálom ezt nem... Sokan mondták nekem, hogy ne vegyem mennyire a szívemre, mert akkor nem fogom tudni csinálni. Meg nem akarom én ezt... Nem akarok ebbe belehalni lelkileg, hogy mit látok. Meg nem, most ez tök jó, hogy címekre kimegyünk, aki ilyen, de most már próbálnak ott lenni inkább, hogy minden gyerek, és akkor az első viselt meg nagyon mondom, 13 címen voltunk kint, és behívnak, nagyon szegénység, és az tényleg megviselt, tehát annyira, az nagyon. És nem szoktatok így tovább gondolkodni abban, hogy persze nagyon örülnek a gyerekek a játékoknak, meg mindennek, amit visztek, de hogy igazából az ő sorsukon ez sajnos nem lendít. Tudom. Csak abban a pillanatban okoz nagy örömet, meg nyilván a játékkal játszanak később is. Nem szoktatok azon gondolkodni, hogy ezt a dolgot kicsit úgy fordítani, hogy hosszabb távon tudjatok segíteni? Ezt most nem ilyen elégedetlenségből kérdezem, hanem... A hosszabb táv az azt jelenti, hogy mindig meg van írva, hogy ez az óvodában voltunk, és a további segítségeket oda van írva a cím, az óvi címe, hogy aki szeretne, meg látják a képeket, élőbe bejelentkezünk direkt, hogy az adományozók lássák, hogy hova kerülnek az adományok, hogy ne azt lássák, hogy adományozott valaki, vagy adott valamit, és akkor utána csönd. Biztos eljutott hozzájuk. Nem, mi megmutatjuk, mi oda megyünk, kamerát beindítom, és élőben jelentkezünk onnan, és mindenki nézi. Az emberek sokkal sírtak, hogy amit láttak, és ilyen óvodán az előzőnél, mert meg azt kiabáltak a gyerekek, gazdagok vagyunk, és kiabáltak is. Mindenki sírt, meg anyám is, meg párom is, meg így elfolytak egy könnyeig, mert kemény volt. Azok a hallgatók, akik esetleg szeretnének segíteni a gyerekeknek, illetve nektek, hogy eljuttassátok az adományokat, hogyan tudnak megtalálni benneteket? Az is egy megoldás. Ide is elhozhatják a stúdióba, ha ti vállaljátok ezt, és akkor mi eljövünk értük. De megkereshetnek minket a Facebookon. Igen. Bogdán Zsolt Golyó vagyok, Husi vagy Attila. Husi. Jelöljenek be, vagy kövessenek be, és akkor ki van írva most is a legújabb ilyen futamunk, a Husi Golyó futam, hogy hova megyünk. Most az előbb meg volt. Zemplén Agárd, 300 kilométerre megyünk. Jó. 25 gyermek van. Boldogok lesznek meg. És remélem, az adományok hogyan jönnek össze? Csak így az ismeretségi körben? Így kezdtük el. Engem megkeresnek idegenek kapuhoz. Kiírtam Facebookra. Mert úgy kezdődött el, hogy dobjunk össze kis pénzt és vegyünk. És én meg mondtam, hogy kiírom Facebookra. Nekem sok az ismerősöm, neki is sok, és akkor mindenki adta a kis dolgait. De jöttek ilyen szegény emberek, nem is tudtam, hogy kik azok. Elbuszoztak hozzám, fölcsöngettek, lementem, 2 plüss, meg egy kis könyvecske, hogy vigyem a szegényeknek. És akkor ez annyira nekem nagyon jól esik. És akkor így felmentem, már érzékenyülök, mondom, ilyenekre. Na, közben meg kemény csávó vagyok, és akkor meg hozzák a kis adományt, hogy jaj, mondom, kihozta, nézd meg, milyen rendes is. Hogy vannak ilyen emberek, mert én csalódtam már mondom, mindenki szemét, meg az emberek ilyenek, meg olyanok, és akkor most meg látom, hogy azért nem így van. Ott van a szeretet. Csak el kell csalogatni. Igen. És ezt csináljuk, és azért ezt szeretem csinálni, ez egyik része. Szeretek adományt begyűjteni, szeretek találkozni, akik adják, szeretek velük beszélgetni, hogy miért adják, és szeretem a másik részét, hogy bepakolunk, elvisszük, és akkor az öröm. Ez egész hosszú folyamat. Mikor indultok? Mikor lesz ez a túra? 26-án megyünk. Van még 3 Sok szendvicset. Tehát akkor még... 26-án megyünk. Van egy kedves sofőrbarátunk, a Urbanek Zsolti. Igen. Ő a gasztronómus. Nem, így 3-an megyünk mi, ő a sofőr,
és természetesen visz minket, van egy busza, és ingyen elvisz minket, nem kell még a benzinbe se. Igen, ő ezzel támogat. Nagyon rendes, ezzel sőt, támogat, még szokott gyümölcsöt is hozni. Gyümölcsöt hoz, gyerekeknek hoz gyümölcsöket, igen. Nagy tálakkal. Igen. Nagy tálakkal, dobozokkal. Beszélek. Akkor már nagyon várnak benneteket a nagyon várnak, mert megy ez szájról szájra, gondolom, és akkor nézik a Facebookot, mert nyilvános, és akkor megnézik itt is volt, de jó, mennyi ajándék. Tudod, és persze megyünk, ahol szükség van, megyünk. Csinálunk egy ilyen gyűjtés, 2-3 hét. Én vállalom, én megyek itt, lemegyek, felhozom, anyámnál tárolom, azt minden csupa szemét. És milyen jó egyébként, hogy nem csak karácsonykor van pontosan. Ilyen adománygyűjtés, hanem minden folyamatosan hónapban. Egész évben csináljátok. Most ezt kitaláltuk, itt csináljuk. Igazából szeretnénk ebben egy mozgalmat csinálni, hogy tényleg ne csak karácsonykor pújjanak meg a szívek, hanem az év minden napján vannak szegények. És ha mi nem, már is egyszerű emberek nem gondoskodunk róluk, más nem fog. Nem akarok politizálni, itt pont lezárom. De ültünk a kocsiba, pont is mentünk lefelé. Mondom, nézd meg, te meg én. Mondom, verekedtünk, rosszalkodtunk, csibészek voltunk. Most megviszünk gyerekeknek ajándékot. És Józsi megmondta, hogy ha te nem, akkor ki? Vagy ha nem mi, akkor ki? Mert tényleg, meg az egyszerű emberek tényleg nagyon megható, hogy jönnek és hozzák. És annyira jó. És mi úgy vagyunk vele, legalábbis én úgy hirdetem, hogy a húsigolyó futam, hogy mindig azt mondom barátom, ne 10 000-be gondolkodják, vegyék 2000 forintért csokikat, kekszeket. Na, de legdrágábbat nem kell. Pici aprókat, pici aprókat, szólj a barátodnak, hogy te is 2000 forintért vásároljál, nem sok. Ja, és sok kicsi sokra megy, és az embereket nem terheli meg 2000 forint egy hónapba. Szerintem, legalábbis a többségét nem. Nem, vannak rendszeresen, akik hoznak egy csomó. És azért mondom, adnak. Hogy sok kicsi, és azért szeretnénk egy jó nagy mozgalmat, hogy mindenki csak 2000, és nem pénzt kérünk, hanem menjen és vegye meg. De valamikor pénzadományt kapok, akkor elmegyek és elvásárolom, és rakom fel a Facebookra, nézd, mennyi mindent vettem, hogy lássák, de én úgy vagyok fel, hogy add bele a szíved, add bele a lelkedet, tudod, menj és vedd meg, add bele az idődet, add bele a szeretetedet, hozd ide, és mi továbbítjuk nekik. Illetve nem csak pénzzel lehet támogatni, hanem olyan gyerekjátékokat is lehet adni, ami már a saját gyerekeik nem játszanak vele, kinőtték, így van. Az elsőről úgy jöttünk, csak az édességben legyen használt. Mondtam is. Az elsőről úgy mentünk el, hogy nem akartunk levinni mindent, és hazafele pedig, hogy miért nem hagytunk. Most mindent elviszünk, mindenhova. Tehát nem hagyunk ott semmit, elvisszük, majd meglátjuk. De beszóljuk, annyira örülnek neki, hogy boldog minden. Az óvónőkbe megyünk, és akkor... Mondjuk, hát kicsit rumli lesz, de boldogságos rumli. És mikor jövünk el, ez a két arc kifejezés van. Mikor meglátnak, és mikor megyünk el, viszlát! Ez a kettő. Először a döbbenet. Úristen, mit akarnak? Igen, mert sok az átfedés, engem a Terike felkészített, hogy nagyon, nagyon félnek, mert sokan csinálták úgy, hogy elmennek, persze adományozunk, fényképeket csinálunk, és utána nagyon drága pénzeket kértek a fényképért. És benyújtották a számot, és nagyon sok óvodát sajnos csalók átvertek, és kellett a bizalom. És mondtam, most egy elsőről nincs meg, de hogy most van referencia. Van referencia. Nézni, meg felhívják az óvodát, hogy itt voltak, úristen, milyen jó volt. És akkor persze, hogy ott vannak a képek, élőben mindig meg lehet nézni. Most erre nagyon rákaptunk. Ez jól esik. Szuper, maradjon is így még jó ideig. Amen. Na, akkor még egy utolsót zenélünk, még a hátralévő 15 percen belül, és aztán befejezzük végül a beszélgetést. Aztán sussunk valamit. Valami diétásot. Igen. És újra itt vagyunk az utolsó 10 percre. Én azt szeretném még Golyótól megkérdezni, hogy úgy tudom, hogy a szüleid, édesanyád birkozónak szánt téged. Erről mesélj egy kicsit. Ez kacsa. ez nem így volt. Nem, faterom vitt le sportolni, mert már nagyon gurultam már. Tehát úgy, csak talicskán kellett vinni. Tehát nagyon kövér voltam, és akkor levitt ide az újpesti tornaegyezőbe oda, és ott volt a birkozóterem, meg a boxterem egymás mellett, és kérdezte, hogy mit választok. A birkozást már tudtam, mert ott oda jártam birkozni, csak nagyon kövér voltam, és ez a piros ruha, azt kellett fölvenni. És én otthon ezt megpróbáltam, mondom, hogy nem szeretnék ebbe versenyezni. Hát ez óriás. Tudod, hogy néztem ki? Marcipán, vagy nem tudom. Ilyen csoki tojás, piros rendben. Nem is tudom, mihez hasonlítani, tudod,
Fölvettem, itt szorított mindenhol, kilógott mindenhol minden. Mondom, én nem akarok versenyezni. El akartak vinni versenyezni, és mondom, ezt én nem vállalom. És utána meg itt Budapesten, a birkózóterem között, meg a boxemben, a birkózás, az biztos nem. Tudod, a ruha miatt beugrott a ruha. Átrohantál a boxolókhoz, ezek szerint. Egyből megverettem magam. Hát évekig így jöttem az, hogy minden bajom volt. Anyám meg sírt. Jaj, fiam, még kell csinálni ezt. Én meg nem érdekel, hogy én csinálom, mert nem, én jó leszek. És akkor mentem, aztán kevésbé sírósan mentem már haza, hogy jó volt, hát már egyre jó. Jó volt. Na, és akkor így átesik az ember egy pár év még, de nagyon sokszor megverik. Nagyon. De mikor jött a fordulat, vagy mitől jött a fordulat, hogy nem tudom, én azt vettem észre rá, hogy csak utána már nem vernek annyira, meg utána már én verek meg valakit, tudod, és akkor így átesik az ember. De kitartáson múlik ez is. Tehát ha nem tartasz ki, akkor mész. Akkor én meg mentem minden nap, azóta is megyek minden nap, már mindenem fáj. De hát nem panaszkodok. Ne panaszkodj, mert holnap az edzőtől, akkor még... neki nem lehet panaszkodni, mert orosz edzőm van a Misa, és mondtam neki a múltkor is, Misa, nagyon fáj a könyököm, nagyon jó, mert csomó ütést tesz meg minden. Olyan gyakorlatok, amikből könyök kell. Mondom, fáj a vállam, nagyon sok vágyakorlat lesz. Ám nem mondok semmit neki, nem érti. Tehát, mondom, fáj mindenem, és nem érti. És persze, keményen, gyerünk. Múltkor mondtam neki, hogy tegnap nagyon kemény edzés volt, mester. Mondom, nem lehetne ma egy picit lájtosabb. Azt mondja, gyengé edzést akarsz? Mondom, igen. Akkor én megyek haza, csináljátok. És elindult, és megyek utána, ahol vicceltem. Ma is akkor halljunk meg. Na, szóval engem nagyon szeret szadizni. De hát érzem is. Tehát... És miben rejlik a sportolóként a te sikered? Tehát mitől vagy te, már nem tudom mennyi ideje, veretlen boxoló? Én nem értek a boxhoz, de a gyorsaságod miatt, az ütésed jó ereje... ellenfélválasztás miatt, az alapja. Az az alapja mindennek. Hát próbálunk egyre följebb menni, mert van ellenfelem is a következő mérkőzésre. Igazából ez sok minden függvénye, tehát pénz, reklám, tévé, tehát most egy tévé fele próbálunk elmenni, mert úgy jött be pénz, úgy tudnék én is keresni vele. Tehát igazából már az ellenfél az megvan, hogy kicsoda, egy nagyon komoly ember, de idő kell hozzá. Nem tudom, már annyi sok, 37 vagyok már, és csak várom a lehetőséget. Most már nagyon közel vagyunk, úgy érzem. És mennyi idő van még neked ebben a sportban? Hát figyelj, a kisebb súlycsoportokban azért öregednek ki elvileg, mert ugye kopik a sebesség, a reflex, a gyorsaság. A nehéz súlyban pedig én gyorsnak számítok. Nem kopik a reflexem se, annyira nincs szétverve a fejem, tehát tudok beszélni. Tehát hozzám hasonlók egy páran ma nem tudnak beszélni, ma csináljuk, tessék. Így beszéltet. Erre a szintre még nem jutottam el, hál' Istennek, és akkor ezért gondolom, még van egy pár évem. Tehát 40 éves korom még biztos, csak ne fájjon semmi, az a lényeg, mert már nem regenerálódok úgy, mint régen. És melyik győzelmedre vagy a legbüszkébb? Van-e ilyen? Hát kétszer volt 10 menetes mérkőzésem, ezeket szeretem legjobban. Ebbe a 10 menetben meghaltam sokszor, tehát ott tényleg elfogytam, összeszedtem magam, visszatértem megint. Tehát egy ilyen hullámba vagy egy ilyen hosszú meccsen. Az emberek el sem tudják képzelni, hogy mennyi mindent megélsz így lelkileg egy ilyen meccs, hogy ki kell tartani még, most hullám, most megint föl, most megint lehet. És ez nagyon jó érzés. És az ember persze, hogy nem akarja befejezni, akarom csinálni tovább. Nekem ez fontos, jól esik. Szeretek meccs, most már kéne egy meccs is, már nagyon várom. Tehát ezen vagyok, hogy ez sikerüljön. Mit szeretnétek a saját gyerekeiteknek átadni a családotokban? Beszélj. Milyen útra valót? Akkor én elmondom, hogy én a szeretetet szeretném átadni neki. Tehát most nem akarok én álszentnek tűnni, kemény csávó lesz, ez biztos, de tisztelettudó legyen. A tisztelet az nagyon fontos, meg fogja adni a tiszteletet mindenkinek, és szeretetet fogok neki adni, az elesetteken segítsen. Tehát aki a szegényeken segítsen. Aki ne bántsa a kisebbeket, tehát inkább a nagyobbakat. De nem, tényleg próbálok erre, hogy tényleg aki elesett, azt inkább fölkarolja, mint eltapossa. Nekem ez a lényeg. Szeresse az állatokat nagyon,
És legyen focista, hogy sok pénzt keresel, vagy nem tudom, mert boxoló legyen, mert ott fog ilyen halni. Az én helyzetem most nagyon izgalmas, mert van egy kamasz kisfiam, most lesz 18 éves, és ő, még az előző életemből látta, hogy milyen voltam, és most azt használja fel, persze, apa, te mit csináltál ilyen fiatalom? Én azt szeretném, hogy a fiam Isten útján járjon. Tehát ő már befogadta az Úr Jézust a szívébe, csak egy kicsit elkalandozott, ugye Gyuditől, de sokat imádkozunk érte. Én azt szeretném, hogy tehát teljesen adja az Úr Jézus kezébe az életét, és engedj, hogy ő vezesse, mert akkor jó lesz minden. Az biztos, hogy ne erőszakod rá. Nem, abszolút nem, mert azért mondom, hogy semmi erőszak nincsen, sokat imádkozunk érte, most már múlt héten volt Isten tiszteleten, és hosszú idők óta lejött, nagyon jó volt, tehát az Úr dolgozik. Úgyhogy nekem az a vágyam, hogy a fiam olyan életet éljen, hogy kedves az Úr Jézusnak. És az előző életedben milyen kapcsolatban voltál a fiaddal? Igazából jó kapcsolat. Én azt hittem, tehát kapcsolat jó volt, csak nagyon rossz példát mutattam neki. Borzasztó rossz példát mutattam neki. Felhasználtam, hazugságra bírtam, hogy egyik csajtól mentem a másikra, és akkor falazzon nekem. Tehát szörnyű volt, ahogy akkor viselkedte. Azt hittem, hogy menő apuka vagyok. Hát nem, abszolút nem voltam menő apuka. Szeretnék menő apuka lenni Istenben. Ez a menő. És értékeli a te nagyon nagy pozitív változásodat? Vagy? Igen, csak ő furcsája, mert azt mondja, apu, te nem ilyen voltál. Most már veled most már csak Istenről lehet beszélni. Ezt mondja. De amikor... De nem így van, úgy nem csak Istenről. Nem, de nagyon sokat hall Istenről. Viszont amikor baj van, apa imádkozz. Azonnal hív, apa imádkozz, ezért apa imádkozz, és apa imádkozik, és történnek a csodák, mert Isten csodákat tesz, Jézus csodákat tesz, és ő látja, csak a világ próbálja bekebelezni, mint minden fiatalt. Bulikkal, ilyen buli, olyan buli. Hát apa sokat imádkozik. Ha engedj a fiadat, menjen. Milyen terveitek vannak itt a jövővel kapcsolatban? Szeretnék nyerni a lottón. Akkor nagyon sok mindenki segítenék, de ez nagyon nagy tervem. Tehát teszek is érte. Lottó. Ha imádkozzál már, hogy nyerjek a lottó. Olyan én nem imádkozhatok. De mert szerencsejáték Fortuna, hamis Isten nem. De miért? A munkával kapcsolatban, vagy a magánélet. Hát a magánéletben én imádkozom egy feleségért, legyen egy feleségem, keresztény feleségem, akivel egyúttól haladok. Szűz. De szeretem, hogy nagyon szeretnék egy kislány. 20 éves. Szívem vágy egy kislány. Nagyon-nagyon szeretném, hogyha a húsi golyófutam nagyon sokáig menne. Sőt, tehát sosem, tehát akkor lenne igazából, ha már nem menne, hogy már nincsen szegénység, de ugye ez lenne a legszebb, ha azért tudnánk abba hagyni, mert elfogyott a szegény óvoda, de sajnos nem tudok erről pozitívan mondani, úgyhogy szeretem húsi golyófutam. Addig menne, míg élünk, nekem ez a vágyam, mindig segíteni a szegényeken. Nekem a nagyon nagy vágyam, hogy legyen egy olyan szeretett ház, ahol a gyerekotthonosok kiszabadulnak, ugye 18 éves korukba kieresztik őket szélnek, és mennek jobbra-balra. Szeretném ezeket a gyerekeket összefogni. Nagyon szeretném, hogyha nem kalódnak el, kezdetben egy 20-25 fős kis házikó, ahol minden nap áhítat van, imádság van, bibliaóra van, természetesen tanulnak, és így megerősíteni őket hitben, szellemben. Hát ezek nagyon komoly, nagyon szép tervek. Igen. Golyó? Én boldog ember vagyok. Én boldog ember vagyok. Nekem nincsenek ilyen nagy terveim. Ha így élhetek örökké, akkor így éljek. Ezt kívánom magamnak. Így a családomnak, olyan boldogok vagyunk most így együtt. Hát kevés ilyen ember van szerintem, aki ezt ha jó pénz lehetne több, persze. Hát, azért mondom, nyerjük a lottón, de azért mondom, hogy nyerjük a lottón, és ennyi. Hát nagyon-nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltatok. Én azt gondolom, hogy a hallgatók biztos, hogy nagyon tanulságos történeteket hallgathattak általatok, illetve nagyon bízom benne, hogy a hallgatók nyitott szívvel hallgatták a szavaitokat, és hát nagyon sok sikert kívánunk az elkövetkezendőkre, és azért még egyszer mondjuk el, hogy ha valaki szeretne segíteni, akkor... Először ide is jöhet. Igen, ide is. Akkor szólsz,
Természetesen. Akkor, vagy Facebookon kövessenek minket be. A golyót, vagy még vagy? Azt a Husi. A Husit, vagy a golyót. Tehát Vajda Attila, Kövess Husi. Bogdán Zsolt golyót, így vagyok fent, és akkor ott keressen meg, rám üzen, és akkor már tudunk erről beszélni is. Bocsánat, van egy olyan oldal, amit vezetek már több mint egy év, hogy Szótér Keresztény Közösség a Facebookon, ez egy keresztény oldal, és oda is nyugodtan írhatnak, oda is töltögetem fel. Bibliai igék mellé töltögetem fel mindig a képünket, ahol gyerekekkel voltunk, oda is írhatnak. Tehát Szótér Keresztény Közösség. Akinek szándékában áll, biztos, hogy megtalált titeket. Köszönjük szépen, hogy itt voltatok velünk. Mi is köszönjük a meghívást. Viszont hallásra a hallgatóktól, jövő héten újra itt leszünk. Viszont hallásra. Mozduljunk együtt, egymásért című műsorunkat hallották.